Sziasztok, én Bence vagyok. Sziasztok, én Gábor vagyok. Most azt mondjuk, egy ilyen kezdő videó lenne. Hogy elmondjuk, hogy például, hogy miért akarunk videózni, meg és a többi. Hát azért kezdtünk el videózni, hogy nektek jó legyen, meg így unalomból. Ne, mindig unatkozunk, ezt akkor legyen akkor már Igen, hogy ti is nézzetek. YouTube csatorna. Azt akkor... Mit mondjuk? Lakóhely. Buda. Fűsár. És... Vasad. Igen, vasad. Vagy lesznek prank videók, romtour, akkor gameplay, Fotball. kihívások, akkor ételkóstoló, stb. Hát, vagy még lesznek kérdésfelelek. Nem tudom. Majd meggondoljuk magunkat és a következő videóba. Sziasztok! És még egy mondom, hogy nyomjatok egy lájkot. Sziasztok! Sziasztok!